Igen. Okay. És ez nem tudom milyen állat, de uszonya van. Hát majd megkeressük, hogy milyen állat, jó? Oké, de én már lentettem magam uszonyot, de nem is. Egyszerűen nem hozzák meg Mit? az uszonyomat. De minek neked a uszony? Hát tudod, hogy én is sellő legyek. Mi most sellő akarsz lenni? Igen, és hogy elmenjünk a strandja. A strandon akarsz sellő lenni? Igen. Hát de oda elég a úszógumi. Hogyha úgyis belejogadok is, olyan jó haspolló van hozzá. Mihez? Hát az uszonyhoz haspolló. Hol nézted? A temón. És megrendelted magadnak? Igen. És nem hozták még ki? Nem. Egyszerűen csak visszakérem a pénzemet. Nem vicces. Kérd vissza. Hát ez egyszerűen csak egy úszony. Én nem félek az úszonyoktól. Jó, de mi az, hogy becsapnak téged? Nem értem. Egy gyerek nem jön, de én csak a Zsizenek az anyukája vagyok. A Zsizel nem a testvéred? De az anyukája vagyok, és tudod, a delfinárium egy kicsit unalmas, de ő nem beszél az állatokról. Mert unja az állatokat, kutyákat szereti, macskákat. Aha. Nem szereti a Zsizel a delfint? Valamiért fuján